Sziasztok! Ebbe a videóba haladnánk egy kicsit ezzel a NCT szimulátoros programozgatással, jó? Következő rész itt a G02-es és G03-as kódok alvaló köríveknek a programozása, jó? Tehát ilyen köríves kontrolloknak a rajzolása G02 és G03-mal, jó? Mert igazából ez a G01-es kód nekünk ilyen alakú körívnek a kirajzolására alkalmas volt, de például egy ilyen körívre már például úgy tudom, hogy nem is alkalmas, jó? Vagy csak én nem tudok róla, jó? De minden esetre a G02, G03-as kódokkal ezt meg kellene tudjuk oldani, jó? Tehát ez egy ilyen megoldás lehet nekünk az ilyen helyzetekre, hogy ilyen köríveket kell programozgatni, jó? Na akkor mindjárt indítom is a szimulátoromat. Úgymond szimulátort itt használni fogok, jó? Eszterga, jó? Ám azt ez 1.10.31-es verzió van feltelepítve. Hol van? Íra kattintok, hogy tovább haladhassunk. Jó. Akkor szokásos műveletet elvégzem, leteszem tálcára, utána vissza. Rendbe jön ez a menü. Úgymond a menünek a megjelenítése, az egész ablaknak a megjelenítése, jó? Tehát azt mondom, hogy arra kattintok on, bekapcsoljuk, referenciapont felvétele, XZW, jó van, erre kattintok, azt mondom, hogy tesztüzemmód és automata módba állítjuk, jó? Automata mondat végrehajtás, valami ilyesmi. Jó, tehát azt mondom, hogy program, könyvtár 1, azt mondom, hogy én megkeresem a saját programjaimnak a mappáját. Azt mondja, hogy file, új file, az lesz a neve az enyémnek, hogy tengely 3. Jó? Jó. Meg is nyitom dupla kattintással szerkesztése. 3. De van már valami itt nekem. De az minket ne zavarjon, tehát egyszerűen törölni innen. Jó, na most akkor G02, G03 már itt a programozási leírásba, a NCT 2XXT-nél, 2XXT, jó, tehát Ctrl F-et nyomok, előjön a kereső itt nekem ebbe a Adobe-be, Adobe Reader-be, jó, azt mondom, hogy G02, megnézzük, hogy mit ad ki, G02, programozás körív mentén, jó, mutatja is, már majd keresek én. Jobbat, tehát vagy G02, G03, jó? Írja is, hogy kör interpolációja, tehát ura mutató járással megegyező módon ez az OEM az lenne, G03 pedig kör interpoláció OEE, tehát óra járásával ellentétes irányban. Jó? Ez a kettő lenne itt. G01 egyenes interpoláció, G0 pedig pozícionálás. Jó? Tehát G0 itt is jelzi, hogy nem megmunkálásra való, hanem pozícionálásra. G01 már megmunkálás, G02, G03 megmunkálás, jó? Mindjárt megnézzük, hogy mit írnak itt erről a G02-ről és G03-ról, jó? G02, G2, G3, G2, G3 parancs szerszállta kiválasztott síkban a mondatban, megadott pontra mozgatja körív mentén, jó? Tehát meglátjuk, hogy hogy fog ez működni. Példát is. Jó, itt mutatja a G3, G2 az irányát. Jó. Jó, hogy G2 és G3 helyett G02 és G3 kód is írható a programba, jó? A G2, G3 egy kicsit szimpatikusabb lehet annyiból, hogy rövidebb, tehát kevesebbet kell gépelnünk, nekünk kell például a programot készítenünk, de aztán, ha valakinek a másik verzió tetszik jobban, hogy G02, G03 könnyebben olvashatónak találja, vagy figyelemfelkeltőbbnek, akkor nyugodtan használhatja azt is, tehát ezt például ki lehet tenni ebből a mondatból. Például jó,
Jó, írja, hogy öröklődő kódok, addig érvényesek, amíg egy másik interpolációs parancs át nem írja. Tehát akár több körívet is bírnánk egymással programozni, úgyhogy csak egyszer adjuk meg a G2-t vagy a G3-at, jó? XY, Z, a P-s indexek jelentése itt és a továbbiakban. XP X tengely, vagy azzal párhuzamos tengely, YP Y tengely, vagy azzal párhuzamos tengely, ZP Z tengely, vagy azzal párhuzamos tengely. Jó? Hát itt az Y nem igazán fogjuk használni. Mi XZ tengelyeken fogunk dolgozni. Jó? XP, YP, ZP értéke az adott koordinátorrendszerben a kör végpontjának koordinátája abszolút, vagy a kezdőponttól mért inkrementális adatként megadva. Jó? Tehát körmegadással sugarával R-ben. Jól van, ez ismerős lehet már a G01-nél is, amikor annak is ilyen, hát úgymond több funkcióját néztük meg. A, R és C funkciókra gondolok. Jól van. Na, hát igazából jó, tehát itt azt írja, ír valami ilyesmit, hogy az R értékét pozitív számmal adjuk meg 180-nál kisebb, a negatív számmal adjuk meg 180 foknál nagyobb ívet interpolál, jó? Lehet látni, hogy akkor többféleképpen is meg lehet ezt adni, tehát negatív előjellel is meg lehet adni a sugarat. Akár majd lehet, hogy nézzünk rá példát, jó? De alapvetően majd azt a kis rajzocskát próbáljuk meg elkészíteni, vagyis pontosabban annak a felső kontúrjára írunk programot. Jó, tehát ezt hozzáteszem, hogy a felső kontúrt kellene nekünk programozni, jó? Tehát én úgy tudom, hogy felső kontúra kell programot írni, mert ilyenkor már igazából számít is, mert amint írta itt nekünk, lehet följebb is írta ezt inkább. Jó, G2 esetén az óra mutató járással megegyező, G3 esetén az óra mutató járásával ellentétes irányban. Jó? Itt mutatja is, G2, G3, és nem mindegy, hogy a felső kontúrt vagy az alsó kontúrt nézzük, mert például, ha értelmezzük ezt, tehát óramutató járással megegyező G2 az ebbe az irányba köröz. Jó, lehet itt jobban látszik a kis mutatóm. Például, hogy a felső kontúrt nézzük, akkor ez a G3 lenne, az alsó kontúrt nézzük, akkor ezt a G2-el kellene elkészíteni, úgyhogy nem mindegy, hogy melyik felét nézzük a kontúrnak. Jó, tehát mi a felső felét kell nézzük a kontúrnak, jó, tehát majd a szimulátornak a grafikai tesztjéből ki is fog derülni, hogy nekünk az lesz a helyes, hogyha a felső kontúrt fogjuk programozni, jó? Tehát akkor igazából jó. Hát én ezt most nem is elemezném tovább, tehát ez a programozási leírás, ezt meg tudjátok nézni. Az első videóban mutattam, hogy honnan tudjátok letölteni az nct.hu-ról, tehát ez NCT-nek a honlapjáról, jó? Azt hiszem, hogy be is kell regisztrálni hozzá, de lehet, hogy csak a szimulátorhoz kell, de minden esetre onnan elvileg le kell, hogy tudjátok tölteni. Na akkor, én eleinte nem is csinálnék mást, mint csak a kontúrt programoznám le, jó? Tehát csak a felső kontúrt, az egyszerűség kedvéért, és nem raknám egyelőre ciklusba, jó? Tehát ez most nekünk nem is lenne lényeges. A ciklusnak a elkészítését, G71-es ciklusunkat, nagyobb ciklusunkat úgy is mutattam már a másik videóban, az előzőben. Ezt itt is elkészítem majd, tehát akkor az egész kódunkat az indítanám, hogy G00, tehát X0, Z0, mert először is a nullás pontba kell pozícionáljuk, jó? A hajszál keresztünket majd a grafikánál, valódi szerszámgépnél, CNC szerszámgépnél, pedig magát a szerszámot, jó? Vagy akár ott is a grafikai tesztnél a hajszál keresztet úgymond, vagy szál keresztet, jó? Tehát akkor jó, mindjárt megpróbáljuk azt csinálni, ki azt mondja, hogy 0,3, jó? Mert megegyeztünk abba,
akkor a felső kontúrt kell programozzuk, és itt ez, a felső kontúrnál ez a körív, tehát ebből a pontba indulva, jó, tehát itt a munkadarab 0 pontunk, ebből a pontba indulva, ez a körív, ez az óra mutató járásával ellentétes, jó? Hát, aki digitális órát ismer csak, annak most nincs szerencséje, mert nem ismeri merre jár a óramutató a mutatós órán, de hogyha ismeritek, akkor tudjátok, miről beszélek. Ha nem ismeritek, akkor viszont szólok, hogy ez a irány, hogyha így megyünk, ez az óramutató járásával ellentétes. Jó? Erre ezzel csak arra akarok utalni, hogy G03-as vagy G3-as kódot kellene itt használni, mindjárt ki is próbálom. Meglátjuk, mennyire szereti nekünk a szimulátor dolgot. Azt mondom, hogy X-ben -5-be akarok menni, Z-ben Z-ben -5-be, X-be igazából 10-re akarok menni. Jó, ezt nem is adtam meg még egyelőre. Én hibám, hogy ezeket az átmérőket nem igazán adtam meg. Jó, akkor majd beállítjuk szépen. Ahogy elírtak. Rendben. Na, tehát ezekkel jelöltem az átmérőket. Azt mondja, tehát a 10-es átmérőre kell menjünk, 5-ös sugárral. Itt ez a pont igazából nekünk nincs kiírva, hol van, de ilyenkor azt kellene, hogy gondoljuk, amennyire én tudom. Én azt szoktam gondolni ilyenkor, hogy olyan távolságra megyünk be, itt Z irányba, a 0 pontunktól, amilyen nagy ez a sugár, jó? Ha nincs így kiírva, hogy ilyen állapotban van, nincs kiírva, akkor azt gondoljuk, hogy ettől a ponttól sugár nagyságit jövünk befele, jó? Tehát ilyenkor ezt segítségül tudjuk hívni magunknak, ezt a gondolatot, hogy a sugárnak a nagyságát kell megtegyük a kezdőpontunktól, tehát a 0 pontunktól Z irányba, jó? Tehát X10Z5, és azt mondom, hogy nem más, mint R5, jó? Jól van, utána azt mondom, hogy Z-15, tehát ezzel egyszerűen, jó, de viszont G1-et kell írja, jó, ezt a vonulát is ki is törlöm, tehát próbálom ezt a rövidített változatot használni, aztán ki melyiket preferálja, vagy részesíti előnybe, azt használja, tehát G1 Z-15, mert miután elérkezünk ebbe a pontba, jó, tehát itt ennek a kis körívnek a végéhez, akkor el kell menjünk még idáig, ahonnantól kezdődik a másik körív, jó? És ez egyszerű egyenes vonalú elmozdulás, ami, vagy mondhatnám úgy is, hogy tehát egyenes interpoláció, vagy G01, jó? Egyenes interpoláció, jó? G1. Jó van. Tehát akkor visszük ide, Z-15, G1-jel, mert itt, ha ezt nem írtuk volna ki, akkor a G3-at örökítette volna tovább, vagy örökölte volna tovább ez a mondat, ami nekünk nem lett volna jó, mert az nem egyenes vonalú elmozdulás, jó? Tehát, akkor a következő dolgunk nekünk az lesz, hogy ezt a kis körívet megcsináljuk, és távolsága ennek, tehát -20-hoz kell eljöjjünk, Z-20-hoz, jó, ilyen abszolút koordináttal fogjuk megadni, és a körívnek a sugara itt meg van adva, hogy 5-ös, jó, 20-as átmérő, jó, tehát 20-as átmérő, Z-20-as távolsága 0 pontunktól, és 5-ös a körívnek a sugara. Jó, na akkor mindjárt megadjuk ezt is. Azt mondom, hogy G02, G2, azt mondom, hogy G, na X20, azt mondom, hogy G mínusz, azt hiszem, hogy 20, jó, és azt mondom, hogy R5, jó. Rendben. Utána azt mondom, ezt a kis körívet kell megtenni, nem jelöltem itt igazából, hogy R2,5-ös lesz, és azt mondja, hogy meg jó volna tudnunk itt ezt az Z koordinátát is, de hogyha nincs kiírva, annyit kell tudnunk hasonlóan ehhez a körívhez, jó? Egy kis bizonyos értelemben
következetetlenség, nem annyira következetes az a szempont, tehát ha itt is megvan az 5-ös körív, akkor tudnunk kellene, hogy ebből a 15-ből ebbe a pontba megyünk, ezt a 20-at elvileg kellene, hogy írjam. Igazából ott hagytam, jó, tehát az egyszerűség kedvéért, hogy annál a körívnél megjelöltem 20-hoz, tehát hogy lássuk, hogy ez tényleg ide a 20-as pontba jön. Jó, itt nincs megjelölve, itt az lesz a következtetésünk, úgymond, megadott ponttól 2,5 távolságot fogunk menni, viszont itt megvan adva a körívünknek a kezdőpontja, és onnan fogunk majd 2,5-öt elmozdulni Z irányba, X irányba, igen, X tengely mentén, X tengelyén a 15-ös átmérőbe fogunk pozícionálni. Jó, a sugarunk az 2,5 lesz, na akkor, és ez pedig, tehát a felső kontúrt nézve, nem lesz más, mint az óramutató járásával ellentétes irányba kell újra, hogy elmozduljon ez a tákereszt a grafikai tesztnél, vagy pedig a szerszámgépen a programozott pontja az adott szerszámnak. Jó? Tehát, akkor ez G03, jó? Azért nem G02, mert ettől a ponttól, hogy a G02-es kóddal elindítanánk, vagy G2-es kóddal, akkor ebbe az irányba próbálna meg menni, jó? Tehát G3 óramutató járásával ellentétes, jó? Az pedig ez lesz itt nekünk. Tehát akkor mindjárt meg is adom, hogy G3, jó? Rövidített változatot használok, azt mondom, hogy X15, jó? Z, viszont elnézést, elkövettem egy hibát, egy kicsit kapkodtam úgymond, vagy kifejtettem valamit, azt mondom, hogy Z-25-be kell menjünk, mert ezután a körív után, jó? Tehát miután megtesszük ezt a körívet, ezzel a mondattal megtesszük, mindjárt ki is emelem egy kicsit, tehát ezzel a mondattal megtesszük ezt a körívet, ide jutunk, jó? És onnan még a Z-25-ig el kell menjünk, jó? Tehát Z-25-ig, jó? Tehát itt volt a nullpontunk, abból mínusz irányba megyünk, tehát Z-25-ig megyünk. Ez egyszerűen egy G1-es egyenes vonalú interpoláció, nem tudom, jól mondom, egy egyenes vonalú. Hát egyenes interpolációt így hívják. Igen. Vagy egyenes interpoláció, csak így hívják. Igen. Egyenes interpoláció. Jó. Na akkor G1, parancs, lejjünk a Z-25-be, és akkor tartunk itt. Innen kell a körívét megcsinálnunk, amit előbb is mondtam. G3-mal. Jó. Körívnek a nagysága R2,5. Azt mondja, hogy X15, Z mínusz, bocsánat, mínusz, 27,5, jó, pontot használok 10-es törtnél, jó, és azt mondja, hogy a körívünk nem lesz más, mint R 2,5, jó, itt is 10-es pontot, igen, 10-es pontot használta, jó, rendben, na akkor, következő nekünk az, hogy ebből a pontból el kell jutnunk ide, jó? Nem lesz más, mint igazából itt mindjárt az ábrán 35,5-ig kell elmennünk egyenes vonalú elmozdulással, hát ez már igazából ismétlés kellene, hogy legyen lényegében G1, fölírjuk a öröklődő G3-as kódot, jó? És azt mondom, hogy legyen az elmozdulás Z-35,5, hol van? 35,5. Jól van. Na akkor, Ctrl-S, amit nem tettem még meg, ahhoz, hogy futtathassam a szimulátorban, mint grafikai teszt. Tengely2.prg van betöltve, ez a programunk pedig nem más, mint a tengely3.prg. Azt mondom, hogy futtatra kattintok. Tengely3.prg betöltve. Azt mondom, hogy itt az ablakra kattintottam. Remélem meg itt ez a felső ablak, akkor egyszerűen rákattintunk erre a gombra. Most a zöld ciklus startot fogom elindítani. Kattintok duplán, és mint látjuk, igazából megcsinálta nekünk ezt itt igazából, hát úgy, ahogy kell. Úgy, ahogy szerettem volna. Hogyha mondjuk ezt a fajta körívet nem csinálja meg,
G3-mal, akkor lehet helyettesíteni például G1-el is. De most nekünk jó volt ez a G3 is teljesen. Jó. Tehát ez eddig okés, tehát G3, G2 módok ilyen módon működnek. Igazából még annyit bírnék itt megtenni, hogy kitörlöm szépen. Azt mondom, hogy az ablakoknál, tehát itt az ablakok ilyen ül, vagy tab, vagy nem tudom, hogy hívjam. Tehát, jó, tehát ez a rész, ahol az ablakokat kibírjuk választani, hogy mely ablakok jelenjenek meg. Például ikon vezérelt módon bírjuk kiválasztani, tehát N1, X, N2, jó, tehát ez a kis ikon, amire rá fog most kattintani. Jó van, ez jelöl majd nekünk mondatonkénti végrehajtásnál, hogy hol tart a programnak a lefuttatása, jó? Tehát akkor, látjuk itt van a szálkeresztünk, ennek az átpozicionálására van itt ez a G0, X0, Z0, bekapcsoljuk ezt a mondatonkénti végrehajtás gombot, jó? Jó, gombnak nevezem, jó? Rákattintok a startra, mindjárt meg lehet figyelni, hogy el fog mozdulni ez a kis szálkereszt. Stop, és mozdult. Jó, tehát az előtolásom miatt nagyon nagy sebességgel mozdult. Jó, kitörlöm itt ezt a dolgot nekem. Jó, sőt azt mondom, hogy újra lefuttatom. Jó, hogy átkerüljön szálkereszt másik pontba. Azért, hogy látványosabb legyen az elmozdulás G, X0, Z0 pontba. Jó, újra bekapcsolom most mondatonkénti végrehajtásba, és most fog akkor mondatonként most következik az a rész, ahol mondatonként megpróbálom végrehajtani. Rákattintok a ciklus startra. Jó, most látjuk, hogy szépen elmozdul nekünk a 0-0 pontba. Jó, tehát ezért van itt nekem ez a dolog, hogy ilyenkor ebbe a pontba igazítsam kirajzolásnál, jó? Igazából G0, X0, Z0, ezt a megmunkásnál nem feltétlenül így használjuk, sőt, nem is szoktam így használni. De itt a szimulátorban csak a grafikai szimuláció miatt nyugodtan megtehetjük, hogy így használjuk, jó? Azt mondja, hogy rákattintok újra a ciklus start gombra, tehát minden egyes ciklus start gombra való kattintásnál végrehajt nekünk itt egy mondatot, jó? Végrehajtotta nekünk ezt a körívet, látjuk. Jó, ez lesz a következő mondat, amit végrehajt nekünk a ciklus start gombnak a lenyomására. Rákattintok. D-15-be eljön itt nekünk, itt ez lesz a következő mondatunk. Ezt megcsinál nekünk szépen nagyszerű, gyönyörű körívet rajzolt itt nekünk, Z-25, egyes való elmozdulás, G3. Ez a következő kis körívünk lesz, az R2,5-ös. Jól van, ide lejön, és G1, Z-35,5. Jó, ebbe a pontba fogunk elmozdulni Z tengely mentén. Jó, tehát kirajzolta ezt nekünk. Nagyszerű. Ez lett volna itt a írunk. Jó. Itt a 3D-s kép ennek a tengelyünknek. Ez lenne jó, hogy nehéz lett volna egyébként felfogni. Egy ilyen kúpos valami gömbös végződéssel. Jó. Ez lett volna így 3D-be. A kis alag nekünk. Testeske vagy tengelyecske. Jó. És akkor pedig ez a itt. Jó van. Jó, hát még annyit ki lehetne próbálni. Egyrészt megpróbáljuk, mi van akkor. Itt ezt a stop gombot hiszem minden. Jó. Megnézzük, mi van akkor, hogyha itt a X10-et vagy a Z-5-öt nem határozzuk meg, jó? Mint láttátok, a G3-at itt az R5-ös funkciót, vagy koordinátát, pontosan ezt az R koordinátát, 5-ös számmal, nem vesszővel elválasztva adtam meg, mert igazából, most emlékeztek, a G1-nél úgy volt mondjuk, hogy X10, például arra megyünk mondjuk R1-jel, például ilyen módon kellett ott megadnunk a lekerekítést, de itt a sugár megadásánál a G3, G2-nél nem kellett vesszőt megadnom az R funkció előtt, jó? Az R sugárnak a megadása előtt, jó? Tehát itt egyszerűen így megadtam. Hogyha vesszőt adnék, azt hiszem hibát is írna ki.
leteszteljük, jó? Onnantól két végrehajtást kikapcsolom. Jó, hát most is eléggé le van lassulva a kirajzolás. Jó, körmegadás hiba, már jelzi is itt nekünk, hogy ezt a mondatot nem hajtja végre, mert nem így kell megadnunk a körívet, jó? Tehát egyszerűen annyi a probléma, hogy itt megadtam a vesszőt, szándékosan úgymond. Lássuk, hogy mi itt a probléma, újra elkezdem végrehajtani, és már is rajzolja nekünk a körívet, nagyszerűen, boldogan, vidáman. Jó, tehát már is megrajzolta nekünk, örül a kis szimulátorunk, hogy készre elkészítette ezt a felső kontúrt. Jó, hát örülök én is igazából, tehát ez boldog, így sikerült. Ezt is, hogyha elsajátítjuk, akkor ezzel is többet tudunk, értékesebb emberek lehetünk. Például CNC programozós vagy NCT vezérlős szemszögből, NCT Eszterga vezérlő szemszögből. Tehát akkor jó, tehát ezek így voltak nekünk, még azt meg lehet tanítani, ért itt nekünk olyat, hogy az R5, tehát mínusz okkal is meg tudunk adni ilyen köréveket. Mindjárt megnézzük, hogy mi lesz a végeredménye. Ha mínusszal adom meg ezt az 5-öt, jó, egy kis tesztelés véget, kipróbálgatjuk. Hopp! Kerekes irányba indult ez a körív. Mint látjuk, ez teljesen másfajta alakzatot rajzolt ki, mint a másik módon. Jó? Nem árt ezt is látnunk, hogy akkor, hogyha mínusz számot adok meg, akkor számból máshogy rajzolja ki, jó? Tehát ez a mínusz is hasznunkra lehet netán itt-ott, de ebben az esetben nekünk nem mínusszal kellett megadni, legalábbis én egy nem mínuszos megoldást választottam. Kérdés. Jó, tehát ez a normális eset, vagy ez az az eset, amit előbb megadta, jó? Mindjárt annyit ki lehet próbálni. Mi van akkor, így kitörlöm, mi van akkor, hogyha G3 helyett itt majd G2-t adok meg, és azt mondom, hogy R5 helyett R-5 lesz. Jó? Meglátjuk, hogy mit fog kirajzolni. A másik irányba kezdte el kirajzolni, jó? Sőt, egy teljesen furcsa alakzat lett, jó? Látjuk, hogy igazából ezek a mínuszos megoldások nekünk hogyan működnek. Volt ezeket a mínuszos megoldásokat igazából én Maró szimulátorban használtam, tehát ott volt nekem hasznomra ez a mínuszos körív megadás. Jó? Igazából visszaállítom eredetit, G3-as, jó? Így is lefuttatom, maradjatok meg túlságosan. Jó, tehát kipróbáltuk ezt a mínuszos verziót is, mert itt nekünk írt olyat, hogy igazából ezt pozitív és negatív számba is tudunk megadni R értéket, jó? Hát egy kis kísérletezgetés véget kipróbáltam. Jó, de igazából tehát ezt a körívet például egy G3-mal készítettem el, vagy G03-mal, tehát G0-át is megbírtam volna adni. Például. Gyorsan lefutottam, és így is működik, jó? G03 vagy G3. Így adtam meg, mert óramutató járásával ellentétes irányú elmozdulás ez, ami kezdőpontunktól jó, és ezt a felső kontúrra kell nézzük, tehát ezt hangsúlyozom. Felső kontúrt programozunk, ebből is látszódik. Az óramutató járással ellentétes mozgás, az, hogyha itt lentről indultunk, akkor majd teljesen más lett volna, jó? Tehát ez így rendben van, jó? Ez is G3-as, ez pedig G2-es körív volt itt nekünk, jó? Na hát igazából ennyit szántam volna ebbe a videóba. Hát remélem, hogy használt veszitek ennek az információnak, amit megpróbáltam most átadni. Jó? Köszönöm, hogy meghallgattátok, megnéztétek a videót. További kellemes, szép napot. Jót nektek. Sziasztok!